A nyugdíjasok menthetik meg a spanyol turizmust. Miközben a legtöbb szálloda zárva tart az ibériai félszigeten, az egyik legnépszerűbb spanyol üdülőhelyen, a Valenciához közeli Benidormban a rezortok tárt karokkal várják a látogatókat. Hivatalosan csak az üzleti utazók foglalhatnak szobát, de egyre többen fogadják el az oltási igazolványokat. A nyugdíjas utazók térnek vissza hozzánk elsőként, egyrészt ők gyorsabban sorra kerülnek az oltási kampányban, másrészt nekik nincsen vesztegetni való idejük, minden napukat ki szeretnék élvezni, magyarázta a Poseidon Hotel igazgatója. A szálló eddig főként családbarát programokat szervezett, a bábest helyét viszont hamar átvette a vízitorna. Eddig a kampányunk a családokra koncentrált, ezen változtattunk. Különleges ajánlataink vannak idős vendégeink számára, teljes ellátással és akciós időpont hosszabbítással, így nem csak nyáron, hanem télen is érdemes ide érkezniük, tette hozzá. A látogatók száma így is jelentősen elmarad a megszokottól. A tengerparton a jó idő ellenére is csak lézengenek az emberek, és az úgynevezett brit negyedben sem nyitottak ki az éttermek. Kihasználva a kényszerpihenőt, sokan inkább felújításba kezdtek. Benidorm híres kocsmatúráiról, magyarázta tudósítónk. Alapesetben több száz bulizni vágyó brit fiatal érkezik ide naponta, hogy a strandolás után legurítson néhány korsó sört, most azonban a tömegnek nyoma sincs. Az üzlet tulajdonosok egyre borulátóbbak. Nemrég még abban bíztak, hogy a 2021-es nyári szezon megmenthető lesz. Az európai oltási kampány akadozását látva azonban biztosra veszik, hogy a fiatalok idén már nem kelhetnek útra. Már annak is örülnének, ha a 60 év felettieket időben beoltanák, és az EU bevezetne egy szabványosított Covid útlevelet. Az idősebb látogatók nem akarnak elmenni egy eldugott strandra rákokat nézegetni, ők végre emberek közt szeretnének lenni városi környezetben. Benidorm erre pont alkalmas. Van 20 mozink és színházunk, valamint plázák, ahol vásárolgatni lehet. Bíztatott mindenkit a szálloda szövetség elnöke. A spanyol vendéglátósok azt is megígérték, hogy különös figyelmet fognak fordítani a fertőtlenítésre és a járványügyi előírások betartására. Csak a kormány nyissa meg a határokat és engedélyezze a turisztikai célú utakat.